Sziasztok! Ez egy ilyen szerelős videó lesz, illetve hát mondjuk úgy, hogy szerelős. Beszereztem mindent, amit erre a szezonra ki akartam cserélni a VFR-be. Van itt hűtővíz, olaj, hátsó fékbetét, új gyertyák, olajszűrő, illetve idén sportlégszűrőt fogok betenni a VFR-be. Itt van hozzá az olajzó meg a tisztító. De ezek már kicsit ilyen elcsépelt cuccok, ezt mindenki így általában meg szokta csinálni otthon, meg nincs is benne annyira, hogy is mondjam, érdekességfaktor, vagy nem is tudom, hogy fogalmazok, na mindegy. De van egy termék, ami nem kimondottan egy hétköznapi, vagy egy szezonkezdő szerviznek a alapkelléke, ami itt van, ebben a borítékban. Úgyhogy kezdjünk is hozzá. Ebben a borítékban, gyerekek, egy polarizációs szűrőlap van. És aki már kicsit jártasabb ebben a dologban, az már tudja is, hogy miről lesz szó. Ez így néz ki. Ez arra szolgál, de meg tudjátok fordítani a színeket a kijelzőn. Leszeditek az LCD kijelzővel a gyári polarizációs szűrőréteget, ezt pedig ráhelyezitek. Gyakorlatilag olyan, mint egy telefon kijelzővédő fólia, ugyanúgy szépen rá kell simítani, és működik előtte. Majd mutatom, hogy meg kell keresni, ahogy forgatjátok ezt a lapot, meg kell keresni a megfelelő árnyalatot, mert ugye változni fog a kijelzőn a felirat, vagy hát amennyi fényt ahogy a fényt átengedi a kijelző. És mikor megvan, azt meg kell jelölni, ki kell vágni belőle a kijelzőtöknek a méretére ebből a labból azt a darabot, ami oda kell, és egyszerűen rácupantjátok, és mehet vissza az óra, és kész is vagyunk. Ez egyelőre megy ide-vissza, és neki állunk szétbombázni a VFR-t. Látjátok ezt? Itt a motoron, nézd meg! Hát te! Menj arra! Más motor keresé! Na, ő itt a óra. Hogy is volt? Jól leszettük ezt? Ez is ilyen hangos lófasz. Ja, ez is ilyen. Aha. Akkor azt az egy csavart kéne valahogy a kurva anyába kiszedni, de hogyan? Pedig a fejdomot le nem szedem be, azért csak megmondom valamit. Na, csak le kellett szedjem a fejdomot. Hozzáférjek az egy csarhoz, úgyhogy, de itt az óra. Hú, hát ez jó horror volt ezt leszedni, ezt a gyári polarizációs lófaszt. Szét van már, meg ki van már keményedve, tört össze-vissza, ilyen darabokba jött le. De lejött. Nagyon óvatosan csináljátok. Amúgy újabb motoroknál biztos könnyebben. De. És leszedem a maradék ragasztót róla. És beállítjuk a fóliát rá. De most lejött teljesen a ragasztó. Szép csilli-villi. Egyébként asszonypajti körömlak lemosója tökéletesen megfelel a célra. Aceton van benne, az meg pedig oldja a ragasztót. Jöhet a fólia beállítása, kivágása és felszerelése, vagy felragasztása. Látjátok? Mennyire látszik? Ahogy forgatjátok, úgy engedi át a fejet. Azt hiszem, nekünk ez a nagyon sok. Így lesz a jó. Ez a jó szeg.
Na nézzétek, egy kész van az egyik oldal. Mindjárt csak csinálok egy kis helyet. A bal oldali kész, jobb oldali meg még a régi. Before, after. Ez így néz ki. Most jöhet a másik, és akkor mutatom, hogy mi lett belőle összeszerelve. Közben rám sötétedett. De úgy néz ki, meg vagyunk. Kipucolom itt a órának a belsejét is, és akkor lássuk, hogy milyen lett. Fordítottak ki ezek. Belinkelem a videó leírásába, hogy honnan rendeltem ezt a fóliát, de szerintem itthon is találtok. Én ezt mondjuk külföldön rendeltem, de mindent megtaláltok a videó leírásában, jó? A pakolok aztán mára ennyi volt. Köszönöm, hogy megnézted, sziasztok!